Köszöntjük! Ön a baon.hu podcastját hallgatja. A Kecskeméti Neumann János Egyetem nemrégiben együttműködési megállapodást kötött a Kiskunhalasi Szakképzési Centrummal. A régió szempontjából ez az együttműködés nagyon fontos lehet, de hogy miért, arról dr. Habil Fülöp Tamás rektor úr beszélt. A térség felsőoktatásának szakképzésének a legfontosabb intézményei itt együtt vannak a mai napon, és hát ez a mai nap úgy alakult az egyetem életében is, hogy egy rendkívül kiemelt esemény sorozat, együttműködési megállapodások sorozata, amely ugyan más-más területre vonatkozik, de mindegyik nagyon fontos az intézményünk számára. Délelőtt a Azeri Állami Egyetemmel írtunk alá egy együttműködési megállapodást oktatás-kutatás-fejlesztés területén. A következő állomásunk ugye ez a mostani rendezvény, ahol a szakképzéssel erősítjük meg partnerségünket, kapcsolatainkat, és ezt követően pedig 13 regionális sportegyesülettel fogunk megállapodást kötni, amely az itt tanuló sportoló diákok számára nyújt egy egyedülálló lehetőséget. Ennek a mai rendezvénynek, a most elinduló programnak azt gondolom, hogy az egyik legfontosabb üzenete az, hogy egy nagyon erős szövetségessel tudjuk bővíteni azt a kapcsolati hálót, amivel a Neumann János Egyetem rendelkezik és az elmúlt időszakban kiépített. Ez a kapcsolati háló alapvetően a szakképzés intézményeihez kötődik, kapcsolódik, és egy nagyon komoly többéves munkának az eredménye, ami tulajdonképpen most a mai alkalommal is beérik. A jelentőséget pedig nyilván az adja, lezárul a felvételi jelentkezési határidő. A felsőoktatási intézmények életében a február 15-e vagy az a környék az egy rendkívül fontos pillanat, hiszen egy kampányidőszak végére érünk, és utána látjuk majd azt, utána lesznek olyan adataink, hogy mennyien is választották az intézményünket, a felsőoktatási intézményt, és ebben természetesen nagyon komoly szövetségeseink tudnak lenni a szakképzés részéről. Az együttműködésnek azonban nem csupán ez az egy területe van, hiszen a kollégák nagyon sokat gondolkodtak, dolgoztak már azon, hogy milyen területeken tudunk még a szakképzéssel közösen gondolkodni, közösen együttműködni, és hát ennek az együttműködési megállapodásnak is nyilván az egyik nagyon fontos célja, hogy egyrészt tudjuk a diákokat arról tájékoztatni, hogy a felsőoktatásban milyen lehetőségeik vannak, a legkiválóbb diákok eljuthassanak a felsőoktatásba. Az is célunk nyilván, hogy ha itt tanultak a környéken, itt tanultak a vármegyében, itt tanultak a régióban, akkor lehetőség szerint itt is tartsuk őket. A Neumann János Egyetem erre is kifejezetten komoly erőforrásokat igyekszik bevetni, és nyilván az a célunk, hogy a helyi munkaerőpiachoz kapcsolódóan tudjuk ezeket az igényeket teljesíteni. Fontos feladatunk az is, hogy a szülők és diákok tájékoztatása mellett a kollégákat, a tanárkollégákat is el tudjuk látni olyan információkkal, amely segíti az ő munkájukat. Lehetnek ezek akár továbbképzések formájában, akár egy-egy kiemelt esemény, vagy egy konferencia formájában. És hát nyilván szeretnénk megismertetni az egyetemünknek azt a képzési portfólióját, amely az elmúlt időszakban azért sokat gyarapodott, sokat bővült. Ezért is nagyon örülök annak, hogy mind a három karunk dékánya, vezetője itt van ezen a mai rendezvényen, hiszen az a képzési portfólió az ő általuk gondozott szakokból, az ő általuk gondozott képzésekből tevődik össze, és ettől lesz az egyetemünk egyébként olyan intézmény, amely egy versenyképes diplomát tud kibocsátani. Közel 400 diplomát fogunk kiadni. Azt gondolom, hogy mindegyik itt végzett hallgatónkról elmondhatjuk azt, hogy rendkívül gyorsan el tud helyezkedni a munkaerőpiacon. A záróvizsgákon végzünk már felméréseket, ahol látjuk azt, hogy a diplomázó hallgatóinknak közel háromnegyede már tudja, hogy hol fog dolgozni a következő időszakban. Ez mindenképpen egy nagyon jó üzenet, és hát természetesen azon dolgozunk, hogy ez a fajta szakmaiság, ez a fajta minőség a tudományos területekkel kiegészülve tovább tudjon erősödni a következő időszakban is. És hát a másik fontos terület pedig nyilván a tehetséggondozás témaköre. Nagyon régi vágyunk már az, hogy a középiskolákkal partnerségben az ott tanuló legtehetségesebb diákokkal, az őket támogató oktatókkal kialakítsunk egy olyan hálózatot, amely majd a mi egyetemünk tehetséggondozási programjait is tudja továbbvinni, erősíteni. Olyan kiváló hallgatói utánpótlásban is gondolkodunk, amely egyrészt a hallgatói teljesítményekben, másrészt akár a tudományos diákköri tevékenységben, vagy később akár a kutató munkában is számottevő lehet majd az egyetemünk szempontjából. Sokat dolgoztunk azon is az elmúlt időszakban, hogy a
szakképzésben tanuló fiataloknak az egyetemen, az egyetemre érkezését hogyan tudjuk segíteni, támogatni, hogyan tudjuk beszámítani azokat a gyakorlati képzéseket, azokat a oktatási feladatokat, amelyeket elvégeznek a szakképzésben, és hogyan lehet majd mondjuk akár az egyetemi tanulmányokban kreditek formájában érvényesíteni azt a tudást, amit megszereztek, azt a gyakorlati képzettséget, amit megszereztek az önök intézményeiben. Egyetemünk alkalmazott tudományok egyetemeként mindig is arról volt híres, és azt gondolom, erre büszkék is lehetünk, hogy döntően gyakorlatorientált képzéseket folytatunk, tehát elsősorban a munkaerőpiac igényeihez kapcsolódó gyakorlati felkészítését és szakmai felkészítését végezzük a hallgatóinknak. Erre épül rá egy nagyon erős duális partnerség, egy több mint 60 cégből álló duális partnerség, amely azt gondolom, hogy egyedülálló lehetőséget kínál az itt tovább tanuló fiatalok számára is. Átalakulóban van egyébként a duális képzésrendszere és a duális felsőoktatási képzésrendszere. Egy későbbi bekapcsolódás lehetőségét is igyekeznek majd biztosítani a hallgatók számára. Egy picit rugalmasabbá igyekeznek tenni ezt a képzési modellt is. Ebben pedig Kecskemétnek nagyon komoly tapasztalatai és hagyományai vannak, ami azt gondolom, hogy ugyancsak egy egyedülálló lehetőséget biztosít. Ez a kapcsolat azért már valóban konkrét eredményekre épül. Gondolhatunk itt arra a nagyszerű kezdeményezésre, ami a Nitek kamion és az utazó egyetem, ahol meg tudjuk mutatni már ott a helyszínen a középiskolások, fiatalok számára, hogy mivel is foglalkozunk az egyetemen, milyen kutatások zajlanak, milyen témakörökben tudnak esetleg majd elmélyülni, milyen szakjaink vannak, milyen képzési kínálatunk van, és talán egy picit ezzel a pályaorientáció tevékenységét is meg tudjuk erősíteni, hiszen nagyon fontos üzenet számunkra az, hogy a középiskolás diákok közül is minél többen válasszák a természettudományos, matematikai, informatikai, gazdaságtudományi képzési területet, és valahol a fiatalok meggyőzésében nyilván nagyon fontos szerep jut a középszintű oktatásnak is, hogy kedvet kapjanak hozzá, hogy elinduljanak egy olyan úton, ami akár ki is teljesedhet majd az egyetemi képzésben, a felsőoktatásban. A Kecskeméti Szakképzési Centrummal indult el ez a folyamat, ami most már azt gondolom, hogy országos szinten is egyedülálló partnerségi rendszert, hálózatot épített ki az elmúlt években, és hát nagyon bízom benne, hogy sok-sok eredményes tanulóval, diákkal, egyetemistával, diplomással tudjuk majd ezt a folyamatot megkoronázni, és ezt a tevékenységünket megünnepelni, és bízunk abban, hogy itt ebben a térségben, ebben a régióban fognak tudni elhelyezkedni, és gazdagítani ezt a térséget, és hozzájárulni a helyi gazdaság fejlesztéséhez. Dr. Habil Fülöp Tamás rektor úr mellett a Kiskunhalasi Szakképzési Centrum főigazgatója Papp Gyula is elárulta az együttműködési megállapodás legfontosabb paramétereit. A szakképzési centrumunk, ha országos szinten nézzük, nem a nagy centrumok közé tartozik, de attól függetlenül úgy gondolom, hogy a beiskolási területünket figyelembe véve igen komoly munkát kell beletenni abban, hogy a régióban próbáljuk az arra alkalmas fiatalokat a szakképzés irányában terelni. A szakképzési centrumunk 6 különböző járás fed le beiskolázás szempontjából, ez közel 175 ezer lélekkel számítható terület. Az intézményben jelenleg több mint 3 ezer tanulóval tevékenykedünk, a felnőttek létszáma is több mint 1000, akik becsatlakoztak a képzéseinkben. Ez az 5 intézmény ezen a igen nagy területen próbálja biztosítani a területen lévő cégeknek a szakember utánpótlást. A statisztikák szerint több mint 6000 regisztrált cég van ezen a területen. Mi el tudjuk mondani, hogy több mint 300 céggel vagyunk duális kapcsolatban. Nyilván vannak egész kicsikék is, ahol egyéni vállalkozói szintre lemegyünk, de vannak egész nagyok is közöttük. Egy dolgot biztosra tudok mondani, hogy figyelemmel véve a folyamatos technológiai fejlődést, a cégeknél, még a legkisebbeknél is kezd emelkedni az az igény, hogy olyan képzett fiatalok kerüljenek hozzájuk, akikkel egyrészt a termelésbe tényleg gyorsan be tudnak integrálni és tudnak dolgozni, de igény van arra, hogy középvezetői szinten is magasabb műszaki tudással jelentkezzenek fiataljaink. Ez az igény szerintem fogja biztosítani azt, hogy ahogy rektor is mondta, megpróbáljuk, hogy minél több fiatalt a környezetünkbe tudjunk tartani.
ne vándoroljanak nagyon messzire el, és tudásukat itt tudják kamatoztatni. Első körben ugye a Kiskunfő Egyházi Közgazdasági Technikumnál kaptuk meg azt az engedélyt, amelyek alapján már hirdethetik és beiskoláznak, de az öt intézménynek a szakmai struktúráját ismerve nagyon rövid időn belül az informatika és gépészet ágazatban is szeretnénk okleves technikus képzést engedélyeztetni és indítani. Nyilván a mai aláírandó megállapodás is ez alapja lesz ennek. Az, ami a távlati elképzéseinket jelenti, az jelenteni, hogy Halason, Kiskörösön és Kiskunfél Egyházán is minimum két-két, de inkább három ágazatban tudjunk okleveles technikus képzést elindítani. Említettem, hogy kisebb centrum lévén az intézményeink sem óriás méretűek, a beiskolázásunk is eléggé vegyes. Mi nálunk valószínű, hogy azt fogjuk követni az okleves technikus képzésnél, hogy hirdetjük a technikus képzést, amelyik mellett ott lesz, hogy az első két év ágazati alapképzés befejezése után az arra alkalmas érdemesek mennének tovább okleves technikus képzést, mert a többiek viszik tovább az alap technikus képzést. Én úgy gondolom, hogy ez a történelmi pillanat, ez egy hosszú távú együttműködésnek lesz az alapja. Eddig tapasztaltuk már azt, hogy az egyetem részéről nagyon pozitív a hozzáállás és a fogadtatásunk is. Igen, jó. Hát remélem, hogy az együttműködési megállapodásnak a gyümölcsét azt elsődlegesen a leendő fiatal szakembereink, technikusaink, és nem utolsó sorban a környezetünkben lévő cégek fogják majd megérezni, és a működésükben komoly segítséget tudunk szolgálni ebben. Pap Gyulát, a Kiskunhalasi Szakképzési Centrum főigazgatóját hallották, és elmondta a véleményét az együttműködési megállapodásról dr. Kovács Lóránt is, a GANF kar dékánja. Vajon a műszaki kar hogyan profitálhat ebből az együttműködési megállapodásból? Én abban látom a legnagyobb jelentőséget ennek az együttműködésnek, hogy az elmúlt 2-3 év alatt a technikumokkal kialakítottunk egy olyan együttműködést, amit én itt az előbb szövetségnek neveztem, aminek az alapja, hogy mind a két intézmény típus, az egyetem és a technikumok is, arra törekszenek, hogy olyan szakembereket képezzenek, akik a vállalat számára megfelelő gyakorlatias tudással rendelkeznek, miközben persze megvan az elméleti hátterük is, és ebben most már megnyíltak azok a lehetőségek, hogy a technikumok legkiválóbb hallgatói, azok minden további nélkül az egyetemen folytathassák a tevékenységüket, de mondjuk akár a munkavilágába is kilépjenek, vagy a munkavilágából kilépve néhány évre utána még folytassák tanulmányaikat, és megpróbáljuk ezeket a szinergiákat kamatoztatni, azáltal, hogy az egyetemet elvisszük minél több élménydús programon keresztül a középfokú oktatásba, ez az együttműködésünknek az egyik sarokköve. És akkor még egy van, amit érdemes megemlíteni, az okleveles technikus képzés. Ez egy új képzési forma a technikumokba, ahol bizonyos tárgyakért, amibe bekapcsolódik az egyetem is, mint oktatási egység, olyan tanulmányokat szereznek, amit utána később kreditekkel el tudunk ismerni azoknak a diákoknak, akik hozzánk jönnek tanulni, és nyilván ez egy nagyon komoly ösztönző a tehetséges fiatalok számára. És ilyen szempontból a képzésben ez tapasztalható is, hogy nagyon sokan élnek is így a lehetőségekkel, ugye elhangoztak arányszámok is ezzel kapcsolatban. Igen, a mi karunkra, GANF műszaki és informatikai karra a hallgatók kétharmada az technikumból érkezik. Ha már szakképzési centrumokkal való együttműködés, ugye az okleveles technikus képzés is nagyon népszerű. Mit ad hozzá mondjuk egy diáknak az életéhez, egy hallgatónak az életéhez, hogyha elhatározza magát, hogy tényleg akkor tovább megy és egyetemen is bővíti a tárházát? De nyilvánvaló, hogy azért egy felsőfokú diploma az szélesebb lehetőségeket kínál a munkaerőpiacon. Számtalan kimutatás van arra vonatkozóan, hogy egy diplomával rendelkező fiatal az mennyi hozzáadott értéket termel a vállalat számára, és nem csak anyagilag, hanem szellemileg is, és persze hát anyagilag is a vállalatok utána az adók formájába ugye hozzájárulnak az állam működtetéséhez, és aztán a társadalomnak a jólétéhez, tehát ilyen módon azt gondolom, hogy ezen a gazdasági vonalon elindulva is mindenképpen megéri. Nyilván a statisztikailag a jövedelmek is magasabbak, de hát ami nagyon fontos, hogy egy elmélyültebb tudásra tesz szert az ember akkor, hogyha
a 18-19 éves korhoz képest még 2-3-4-5 évet rádob egy felsőoktatási intézménybe. És nekem az a meglátásom, hogy a mai világban, amikor minden oly gyorsan változik, a tudás az egy olyan alap, amiből mindig minden körülmények között jól meg lehet majd élni. És ha már mondjuk ez a válasz is egy kicsit a diákoknak szólhatott, hogy miért érdemes tovább tanulni, a Kiskun halasiakhoz, illetve a térségbeliekhez is egy kicsit szóljunk, szempontból, hogy a Kiskunhalasi Szakképzési Centrummal kötetett most ez az együttműködési megállapodás. A régió fejlődése az hozzájárul az egyetem hallgatói létszám növekedéséhez is? Természetesen, hiszen egy egyetemnek akkor van létjogosultsága, hogyha a környéken levő vállalatok igénylik azt a kimenetet, amit mi előállítunk, hogy ilyen kicsit embertelenül fogalmazzam meg a mondandómat. A lényeg az, hogy ugye Kecskemét környékén, és ebbe azért a tágabb értelembe vett régió is egyértelműen beleértendő, olyan vállalatok vannak, akik tényleg nagyon nagy számban szívják föl a jó mérnököket, informatikusokat, gazdasági szakembereket, és érdemes ebben a régióba tanulni, itt maradni, azokkal a cégekkel már az egyetem alatt összebarátkozni, vagy egy duális képzés keretében kvázi munkaviszonyt is létesíteni, akik várják ezeket a szakembereket, hiszen ez egy biztos jövő.